Amikor rosszabbra fordulnak dolgaink, akkor tudjuk igazán értékelni sikereinket. Az első egyletek közt születtem. Az újkori olimpiák lázában segítettek világra lelkes sportbarátok. A Váci Hírlap is tudtulatta születésemet a nagy közönségnek. 1 éves koromtól már nem engedték, hogy meztelenkedjem. Csónakokat, mert akkor így hívták őket, és evezőket kaptam. 5 évesen felépítettek nekem egy csónakdát. A városban mindenki ünnepelt, mert a Pokol-szigeteki sporttelepet is akkor adták át. Én azért örültem, mert volt hova raknom eszközeimet nyugovóra tértemkor. Egy emberöltővel 100 felett jól esik megállni, és visszagondolni, mi is történt velem. Micsoda idők voltak. 1906-ban iskola érettként elég fejlett voltam, hogy beírassanak a Magyar Evezős Egyletek Szövetségébe. Így hát elkezdtem versenyekre járni. Ettől az időtől néhány emberem szigorú tréningsabályok szerint kezdett el készülni a megmérettetésekre, és az ismeretlenség homályából győzelmekkel tértek vissza hozzám a regattákról. 10 éves koromban országos evezős verseny rendezésére kértek fel, melyről elismeréssel emlékeztek meg a sajtó képviselői. Aztán sötét idők jöttek. A trónörökös meggyilkolását követően országok támadtak egymásnak és háborúztak. Ez nekem is fájdalmas véráldozatomba került. Drága sportembereim estek el a hazáért a csatamezőn. A borzalmas időkben meg kellett válnom a csónakdától. Egy leégett magtárban húztam meg magam. Nehéz újrakezdés volt. A 20-as évek végére új csónakházat kaptam a Fegyház és a Rév között. De hiába a legszebb ékszer vagy új ruha, tagjaim lelkesedése, munkálkodása alább hagyott. A versenyeken eleinte csak búdácsoltunk. 1925-re kezdtek hasonló diadalokat aratni sportolói, mint annak előtte. 1938-ra a széthullás veszélyeztette egyesületemet. Az utolsó pillanatban érkezett a megmentőm, a Váci Piarista Gimnázium. Kifizette a felgyülemlett adósságaimat, és tehetséges fiatalokkal népesítették be a csónakházamat. Ezekben az években sok szép versenyeredményt produkáltak gimnazistáim a trénerek kezei alatt. Mindezt elsöpörte a második nagy világégés. A szörnyű időkben elhanyagoltak elszegényedett embereim. Sokan el is vesztek közülük. Csak 2 évvel a háború befejezését követően éreztettek felájulásomból. Tevékeny evezőseim újra elkezdtek foglalkozni velem. Az időtájt sorra alakultak új sportegyesületek. Ezek evező szakosztályában voltam jelen. A 60-as évek elején egy új patrónus jelent meg, a Váci Hajó- és Darugyár személyében, aki évtizedekre megerősítette létemet, és egyesítette a város evezőseit. Sportolóim szorgalmas, szakszerű edzése révén megszületett az első országos bajnoki arany egy pár evezősben, és egyre élénkebb lett a klubélet. Az évtized végén váci sportolóim beverekedték magukat a magyar evezős válogatottba, és helytáltak a nemzetközi versenyeken is. 1971-ben kormányos nélküli kettesem lett az országban a legjobb. A hajógyárban, a helyiek csak így hívták, megkedvelték evezőseimet. Nevem összeforrott a gyáréval. A dolgozók közül Patai László volt a legelkötelezettebb irányomban. Csodálattal figyeltem, ahogy megszervezte a versenyhajók építését, ehhez való alkatrészek gyártását, és hátteret biztosított működésemhez.
1973-ban egy női versenyzőm Európa bajnoki 4. helyezést ért el a válogatott 8-assal. Enyém közül ismét felnőtt magyar bajnokot avattak kormányos nélküli 4 párevezősben, majd 74-ben 2 párban. Az évtized vége felé kezdődött el és vált hagyománnyá életemben a karácsonyok és a farsangok megünneplése az Egyesületben. A 80-as évek elején ismét voltak váci evezőseim a felnőtt nemzeti válogatottak között. 1982-ben történt meg először az evezés történetében, hogy a vidéki klubok közül magyar bajnokot avassanak felnőtt 8-asban. Kormányos 4-esben és kormányos 2-esben is elhozták nekem a bajnoki trófeákat. Ebben az évben első ízben futott színtiszta legénységemmel váci egység a világbajnokságon kormányos 2-esben. Az év férfi evezőse címmel elsőként Hénap Kálmán ajándékozott meg. Azokban az években új hajókkal indulhattam a versenyekre, és így alig volt helyem hova tenni az eszközeimet. A börtöntől északnyugatra korszerű csónakházat építettek nekem. Életem során az 1985-ös év az egyik legkiemelkedőbbnek bizonyult. Az országos bajnokságon 7 felnőtt versenyszámban ért elsőként célba váci hajóm. A világbajnokságra készülő 8-asban 4 emberem került be. Ebben az évben lépett elő Rabcsák Károly vezetőedzővé, a legeredményesebb korszakom szakmai irányítója. 2 könnyű súlyú versenyzőm utazott következő évben a világbajnokságra 4-esben. Az evezős utánpótlás biztosítása felé fordultam a 80-as évek második felében. Nemzetközi szinten ifjúsági lánycsapataim eredményeivel büszkélkedhettem a 90-es évek elején. A rendszerváltással felszámolták legkedvesebb és legfőbb mecénásomat, a hajógyárat. Így 1993-ban új független szervezetbe tömörültek az evezőseim. 100 éves koromban ismét lettek felnőtt korú versenyzőim. Egyikük társával 2 párevezősben kivívta az olimpiai részvétel jogát. Sydneyben először állt rajthoz versenyzőm az olimpián. Pető Tibor Haller Ákossal 5. helyen érkezett a célba. Tiborék a következő évben még nagyobb meglepetésben részesítettek. Megnyerték a világbajnokságot. Ez a magyar evezés történetében először fordult elő. Annyira magas szintű szakmai munka folyt alkotóműhelyemben, hogy 2002-ben Pető Tibor és Haller Ákos ismét maga mögé utasította a világot 2 párevezősben, és az egyik aranyérem ismét Vácra került. Az athéni olimpián is részt vett váci evezősöm Varga Tamással 5. helyezést ért el könnyű súlyú 2 párevezősben. Több esemény tette emlékezetessé a 2005-ös évemet. Sikerrel rendeztük meg az országos ergométer bajnokságot. Felnőtt női 4 párevezősben lányaim első alkalommal lettek az országban a legjobbak. Szakmai munkám irányítóját, Rabcsák Károlyt mesteredzővé avatták. Hírling Zsolt világbajnoki diadallal kedveskedett nekem Varga Tamás oldalán. Világklasszisaim következő évben a Helyi regattán is részt vettek. Masters korcsoportban Noé Gábor és Nógrádi Tivadar öregbítette hírnevemet. Ez egy napjainkig tartó sikersorozat kezdetét is jelentette. Varga Tamás segítségével Hírling Zsolt 2007-ben Európa-bajnoki címmel is kitüntetett. Abban az évben szintén őket választották meg az év evezőseinek. A nőknél is érintett voltam, dr. Szabó Katalin személyében. 2010-től egy újabb versenyzőm írta be nevét a magyar evezés történetébe. Galambos Péter sikersorozata páratlan. 3 alkalommal ezüstérmet, 2-szer bronzérmet szállított nekem a világbajnokságról. Emellett Európa-bajnoki győzelmekkel és érmekkel halmozott el. 2 egyetemi világbajnokságon is teljes diadalt aratott könnyű súlyú 1 párevezősben.
A sok nemzetközi megmérettetést követően ugyancsak egyetemi világbajnokságról hozta el nekem a második helyet Szabó Katalin. Az évtized második felétől volt egy legendás férfi kétpárevezősöm, amelyik éveken keresztül itthon legyőzhetetlennek bizonyult. Ám az évtizedes sikereim után a 20-as évek elején ragyogásom hirtelen megfakult. Válogatott embereim többsége máshol folytatta pályafutását. Kérdezhetnék, megöregedtem, nem bírom a tempót? Nem hiszem. Amíg elhivatott szívek dobbannak értem. Létem legnehezebb pillanataiban is velem voltak. Nagyszerű, elszánt evezőseim, szakembereim és megjelentek mecénásaim. Életem során megtanultam, hogy a nagy sporteredmények mindig küzdelem árán, nagy-nagy kitartással érkeznek.